Ha lesz is, az azért van, mert ott sem olyan basszizdasz ezeket kooperálni, meg csinálni, de mi, hogy itt többen vagyunk, azért itt már 213-an vagyunk, úgyhogy üdvözlet minden kedves követőnek, aki nézni fogja a streamet és kommentál, most már látni fogom, úgyhogy elvileg minden rendi-bendi lesz, és látni fogok mindent. Úgyhogy ja. Ja, látni fogok mindent, úgyhogy elvileg minden rendben lesz és működni fog. Folytatjuk tovább a Roxforti kalandjainkat a főküldivel. Ugye az előző részekben meg lett a saját boltunk, ami egy ilyen szellem által volt terrorizálva, és még jelenleg is, csak most annyi a különbség, hogy most már így megengedtük neki ezt az egészet. Meg közben csináltuk melléküldiket, most így hirtelen nem tudom, hogy pontosan mit, de most Imelda Reyesszel kéne beszélnünk, mert vele lenne megint egy küldi vonal. Meg úgy annyira a főküldiben annyit haladtunk, hogy Lodgoggal felfedeztük azt, hogy a koboldok valami nagyon-nagyon nagy baszófúrót csinálnak. Ennyi, amit megtudtunk. Úgyhogy ez a szituáció. Gyorsan átteszem a kamerát. Majdnem leállítottam az egészet. Csak áttesszük ide, mert ott vagyok jó helyen. És akkor nyomjuk a küldit, nem? Szerintem. Speak with Nettie outside Hogsmeade. Talk to Poppy. Poached egg. Menjünk, beszéljünk Poppyval. Locate map. Ő lenne Poppy? Aha, akkor ide elutazunk gyorsan, aztán ezt meg is csináljuk a Poppy Sweat küldetéseket, mert ezek az ilyen állatos küldik. Vissza kellene adnunk a dragonnak a sárkányt, ugye mert volt egy dragon fight. Jól néz ki ez a téli cucc itt a játékban. Na. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. Nem I was just várattalak at meg, the ugye? post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Nem küldött Perhaps Bogdat she's neki busy with her a research. Onenie, azt hiszem. Mi az, What amit was she szokott sending? küldeni neked a Only Gran? some feed she's been developing. Nem I was csak going to give feedet, it to kaját. Professor Howin for the measles. A nízelöknek. Aha. Mit keres? What kind of research is she doing? It varies from week to week, but it's always to do with creatures. Last week she was studying leg knots in Plimpes. Jó. What did you find out about the dragon you were tracking? I Ugye, realized that she trekkeli a didn't know the dragon. poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Aha. Hogyan How trekkelted do a you dragon? track a dragon long Hogyan after nyomozz she's fel gone? utána? Tree canopies, burn marks, things like that. Égés nyomok, kitölt fák, meg ilyenek. Jó. Well done. És akkor elmegyünk a certainly know fészkébe. what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right, I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Na nyomjuk. Na mi van? Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. Vissza kell adjuk a tojását a sárkánynak. Ez You're veszélyesnek making this tűnik, sound nem? simple, but this is a dragon after all. Hebrideans can be aggressive, but they're also clever. She caught on quickly enough when you showed her how to escape the tent. She'll Hangosabb understand legyen a why játék. we're here once she sees her egg. Then we can be finished with the poachers once and for all. Hát akkor találjuk meg a dragont. Let's find our dragon and return her egg. Wonderful. Szuper! If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. Lesz egy kis We agresszió, should stay on foot. vagy kaját akar, de a lényeg az az, hogy Oh, and baktáló. one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Ha menjünk, hát én ready vagyok, Getszó, gyerünk.
Itt lesz a sárkány. There she is, above us. She Ott van. did make it home safely. Hazaért biztonságban. Good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Úgy kurva jól néz ki. Na. Közben ezeket felszedjük. És akkor ez a fészke? Ugye azon van kiakadva a sárkány, ugye ellopták a tojását a bounty, a hunterek. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Hoppá. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we came to do. Dark Mongrel. Aha. Itt most átsneakizek. Már hát tudok. I wonder how many they brought to capture her. At least 10 usually. Ez most kapta. Reparó? De reparó? Nem nagyon szoktuk használni ezt a bűbájt, de... There she is again. Ott van. She's breathtaking. Lélegzetelállító. Távolságról, igen. Távolból az? Én is azt mondanám. Na, Lumos nem kell, reparó. Fantastic. Üdvözöllek, szia, örülök, hogy csatlakoztál a streamhez. Mizu? Nem tudom most miért vagyok így. Ja. Szupi. I wonder how good her eyesight is. Revelio. I beg your pardon. I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Jó sokáig kell befelé menni. How lucky for us. Horklum juice. What's your step? Itt ezt begyűjtjük. Itt leugrálunk. Ez egy kessel amúgy. Pity. She must have been starved to pick off a graphorn. Or just raring for a fight. Valami volt. Quiet. What was that? Na. Azért így a sárkány azért ki tudja pusztítani elég rendesen a helyet. Ne kurva jól néz ki, basszus. Aha. Oda kéne eljutni. És nincsen spellünk, semmi? Revelio. Jó, ez nem volt nehéz. Most adjuk neki a tojást. Az kemény, bazd meg. Nem tudom, hogy hol lenne nehéz, mert egyelőre nem egy meleg fogadtatás. Inkább egy kicsikét túlságosan meleg. Jó. Szuper, odaadjuk gyorsan a tojást a fészkébe, oda letesszük vissza. És elment a sárkány. Ez itt van a... Mi van? Nem is arra kell menni? Ja, csak ez a Poppy meg magyarázat a távolból a semmire, érted? Jézus, na. Menjünk. Why is every bridge here broken? Miért van minden híd eltörve itt? Hát gondolom, hogy a
Ami kis szárkányunk akart rajta átkelni, mert úgy Now, gondolt, if we hogy jó just fej lesz, de return nem her sikerült. egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Szupi. És akkor le kell tenni ide a tojást. Olyan szép tojás, basszus. Hát azért ez nem olyan egyszerű. Ja, kurva jól néz ki. Ez volt a... Köszönöm szépen. Ajaj. Nincs neki foga. Szegénykémnek leeszett a foga. Nagyon szépen néz ki amúgy. Nem brutális. Hogy veszi be úgy a szájába, hogy nem harapja telibe össze? Tehát, hogy így, ezen így elgondolkoztam most így hirtelen, hogy így, ezt így hogy? Szerintem amúgy a Poppy Sweeting küldik, ezek That ennyik was voltak. brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Nagyon aranyos volt. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived Az a it. lényeg, hogy And túléltük, we így van. returned her egg. És visszahoztuk a Thank you for tojását. doing this with me. Így van. Wouldn't blame you one bit if you Well wanted to said. head back to the castle and never think about dragons again. Nagyon jó. Micsoda? I was hoping to look around for a moment, if you don't mind. Take it all in. I suppose we could catch our breath. Körbenézhetünk egy kicsit? I wonder how long she lived here, or where she'll go now. Milyen régóta életett itt? Rebellion. Elég csúnyán szétzúzta ezt a kastélyt vagy várat, ami itt volt. Nézzünk már be arra. Mi van ott? Ja, itt jöttünk be? Aha. Hát akkor itt olyan sok minden nem lesz. Ez volt a fészke neki. Aha, de itt nem lesz semmi. Jó, mindegy. I can't believe any of what just happened. Still taking it all in. Na jó van, menjünk. No. I think I'm ready to leave if you are. I am. After our dragon rescue at Horndale Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. Szabotáltuk ugye az ők So why haven't betalálni they vaját. come after us? De miért jönnének It's not utánunk? like them to let things lie. De miért nem jöttek utánunk? Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. El kell küldeni egy bagyot. Mire jött rá Poppy? Most pont nem figyeltem. Na mindegy. Valamire rájött a... I've been so blind. Hogy lettem ilyen vak. Miért? Érdekes. Minden esetre. Hát de kurva jól néz ki. Amúgy, amit hallotok, rikácsolás, azok a papagájaim. Ha már itt vagyunk, akkor mondanák nektek még egy ilyen úgymond easter egg, de ez csak egy ilyen érdekesség vagy felvetés a gamerek közösségében, akik játszanak Hogwarts Legacy, vagy szeretnének egy kicsikét jobban, vagy szeretnék egy kicsikét részletesebben venni a dolgokat. Ugye van nagyon-nagyon sok cica a játékban, és elég sokkal lehet találkozni, főleg így Roxmorsba, meg is lehet őket simogatni, és az a lényeg ennek az egésznek, hogy ugye, mint tudjátok, a Főnix rendjében van az a nő, aki nagyon szerette a cicákat, és ezt igazából miatt rakták bele, hogy így legyen ilyen interakció, hogy mizu van. Na, ez igazából miatt van, mindjárt jövök, és egy pillanat. Másodperc.
Nagyon jó. Visszatértem. Szóval, ott tartottam, hogy itt ordibálok, ez egy daily profit. Szóval, ott tartottam, hogy van egy easter egg, vagyis nem is egy easter egg, hanem egy ilyen érdekesség a játéknak, hogy ez azoknak szól, akik igazán szeretik Harry Pottert és ténylegesen fanok. Én nem vagyok az, de engem érdekelnek mindig az érdekességek, meg az ilyen kis titkok. Ugye, mint tudjátok, nagyon-nagyon túl sok macska is van a játékban, ahogy így megyünk és így felfedezünk a világokon belül, vagy a világon belül, hogy Roxford és azon környékén. Szóval ugye, mint tudjátok, nagyon-nagyon sok macska van itt Roxmorsban is, meg ahogyan felfedezitek a játékot, azon belül is elég sok cicával lehet találkozni, és ugye azért vannak amúgy a cicák belerakom, mert aki nézte a Harry Potter 5-öt, ugye ott van ez a szuper tanárnő, aki átveszi a sötét varázslatok kivédése tant, Dolores Umbridge, és igazából miatta rakták bele ezt a nagyon-nagyon sok macskát, mert ez ilyen fun fact. Úgyhogy ja, ez a sok cica miatta van benne. Meg is lehet őket simogatni. Yeah! Na, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy nézzük meg, hogy milyen küldik vannak még, mert most úgy igazán nem nagyon kell semmit se csinálni. Collections az nem kell, a Challenges-ben nincsen semmi, úgy ugye? Nincs, a Quest az már 60%-on áll. Combat, ezeket nem tudom még kinyitogatni. Ez sem, az sem, ez egy nagy hülyeség. Gear a Princess Halloween Pumpkin Complete Dueling Feat. Oké. Jó, oké, akkor quests. Beszélgessünk Onájjal. Ez egy Netivel. Mert hogy ő meg... Mert ő meg kisznékelt a Roxmorsba, pedig nem engedte ki az anyja? A mockosz mindenit? Csak kisznékelt a jány. Meg annyi történt, hogy jobb a broom upgrade-ünk. Most már egyel erősebb a broom. Ez az a bolondozásoknak a... Aha. Milyen jó az a bolt. Ez hol van ez a szar? Hoppá! Hogy rümál a fejének? Nem értem, hogy ez hol van. Ez a Field Guide page. Na mindegy. Hagyjuk. Ja, itt. Frog Spawn Soap. Oh. No. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Ja, itt van Neti. De miért szakadt ki? Hogy a végét tegyük, végére, pontot tegyünk a végére Harlownak. No. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. I speak with Mr. Bickle's friends. Very well.
I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Jó, beszélnünk kell ezzel a két. Hopefully by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Oké. Ők itt lesznek Roxmartsban, gondolom én. Hello. Revelio. Ó, hogy itt is van egy... Ez amúgy micsoda? Ó, ez ilyen... Ez ilyen bájtal főzős cucc. Hogy mindenki iszik ebbe a játékba, hallod? Mindenkit itt találunk, komolyan. Itt föl. Mrs. Rabe should be nearby. Mrs. Rabe, biztos, hogy itt lesz a közelbe, de hol? Hát itt. Oh, Isco, what have I done? Ó, Isco, mit tettem? Mit tettél? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Segítünk Archie. a csajnak, ez egyenlő lesz az ügyet lezárni. Darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, Security and my guard. husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. Elrabolták a férjét, hogy a Gringottson belül segítse feltenni azokat a bűbajokat, ami kell a Harlownak. Aha. Miért a férjedet vittek el, és nem téged? Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. Nem tud csinálni semmit Harlownak amúgy. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. A csajt kellett volna elvinni. Have you helped Harlow since your husband was taken? No. I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Érdekes. Jó. Thank you, Mrs. Rabe. Köszi, Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Ugye bizonyítékokat gyűjtünk Harlow ellen. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Hogyan vannak a kedves nézők? Jó napokat kívánok amúgy. Mizu van veletek, srácok? Mrs. Rabe, we do have you. We are recently helping us with our banking needs. We are giving ample time to reach decision. Ez egy fenyegető levél. De el fogjuk vezetni a türelmünket. We know your husband would appreciate if you were to sit. Lehet visszajelzést kaptunk a hétvégére. És legjobb, hogyha ezt kettőnk között tartjuk. Thank you. I hope it's not too late. Nincs túl későn, aggódjál. Find Mr. Bickle's other two friends. Jó, a másik kettő. Az egyik az itt van bent. Nem, nincs itt, jó. Három seprű. Jó, azok kint vannak, jó. Akkor kimegyünk innest. Akkor csak nem mindenki iszik jól. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Please tell me you didn't take it. Perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir. I'd like to help. Szeretnék I segíteni. spoke to Mrs. Bickle.
Beszéltem Mrs. You know the Bickles? Ismered a Bickleseket? All right. But we Bickleseket. must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. Gyorsan történt. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. Scarf. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Egy sálat vett. How are you hiding the extortion? This is a fair man. Can you tell him how you hiding the extortion? Extortion. Aha, about the note. Megzsarolták a faszit. About the note? That might help me to identify it should I come across it. It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. Harlow. What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running out of money. Of course, none of this bodes well for my efforts to improve my circumstances and to be worthy of... Jó. Thank you for telling me. Köszönöm, I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but neki Azkabanba akarja látni, ez is egy bizonyíték, mert fenyeget másokat, Harlow. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may Understood. Jó, szuper. Now hurry off before Mr. Hill returns. Beszélnünk igében Filberttel is, ővele is volt valami. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Jó. Hopp, egy field guide. Röbdösöl itt, öcsém, ne röbdösselj. Azaz, micsoda parkour, bazd meg. Agabus Filbert must be around here somewhere. Hello there. Jó napot. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. Az üzleteitekről Harlow-szal Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But ugye nem beszélt ellene. Meglehető is fenyegetve. perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Ugye megfenyegette Harlow őt is. Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. Ellopta a könyvét, I watched Harlow. helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest.
I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind És if I attól share fél, hogy this újra information felbukkan with Officer Harlow. Singer? Azért nem szólt I semmit ellene. suppose I have no choice. Jó, oké, de nem menjünk bele annyira. Jó. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Most megtaláljuk Netit. 25 potionünk van. Izéből, healing potionből, azért az nem kevés. Jó, gyorsan itt el. Suhanunk a bejárathoz. Nagyon jó, ez az, másszál. Kurva jó vagy. Pumpkins. Nem lesz itt Neti. Nem hiszem, hogy elkésne. És akkor Hogsheadbe lesz Neti. Jó. Jó, most azt csináljuk. Ugye ő már ilyen baszóbb hátas. No need to race now, my friend. Vele is lehet is sprintelni, de nem arra megyünk. Várjál? Merre kell menni Hogsheadbe? Várjál már. Hogshead. Upper Hogsfield. Hogshead az honnan Pécsenben van? Miért nem látom azt a kurva questet? Nem hiszem el, komolyan mondom. Tehát Hogsheadbe kell menni, jó? Ez Roxmorts. Nem ide akarunk jönni, mert ide nem lehet bemenni. Ugye itt nem lehet hátasunk. Ja, hogy itt volt bent. Na, mit volt bent? Na, Neti, hova tűnt már? Natty must be around here somewhere. Hát igen, de hun. Na, hát nem hiszem el. Na, kiugrasz még ma? Hát nem hiszem, hogy nem ugrik ki. Nagyon jó. Tesó, most ez mi a lófasz? És beakadtam. Bebagolt! Jó? Nem. Szuper. Natty's wand. Ott volt a... She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Bajban van, Show Neti. me where she was taken. Revelio. Ezt kinyitjuk. Mert itt láda van. Jó. Itt láda van. Egy szarab fejes. Egy szarab sál. Meg gondolom, hogy Demiguise statue is lenne itt. Vagy nem? Itt nem lenne? Ugye azokat nappal is lehet látni. Nem, itt nem lenne. Aha. Jó, rucik voltak. Na. Aha. Ide hozták be. Mit keresnének itt be? Miért hozták itt át, Natit? És ezek miért nem mondanak semmit? Itt jött át. Ja igen, itt jött be. Itt bejött. Itt átment. És
És itt erre. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Ashwinder Hideout. Itt van Ashwinder Hideout? Az jó. The footprints led to this room. There must be another way forward. Na, azt mégis mi? Igen, azt ki kell nyitni. Milyen kurva jól meg van csinálva. Nézzétek meg, a csajt is el akarták. Lóvé. I'd better be sure I'm not seen. Revelio. Nem szeretné, hogy meglássák, jó? Na. Csaliként használják majd a csajt. Csaliként akarják használni a netet. Csak egy Roxforti tanuló tud ilyen hülye lenni, hogy eljön ide. Aha. It's about time Rookwood took control. He doesn't need Ranrock. A Rookwood meg ugye át akarja baszni a Ranrockot. És hogy megyek át? Rockborough's always a treasure trove. Nem, Never az a baj, failed to hogy... fill the sacks. Kapják! Kapja! Nem nagyon van esélyük, az a helyzet. Szia! Kapta! Nézzünk szét gyorsan, itt azért elég sok loot van. You as a deer, de mi ez egy vers. És még vannak itt, hát? Optional, find Otto Dribbles, love letter. Az már megvan, nem? Itt rohadt sok loot van. És itt erre ennyi volt akkor? Aha. Akkor ez volt a Ottónak a levele, szerintem. Baszóláda. Nézzük, nézzük. Ezt kiütjük. Itt ugye mi van bent? De nagyon felfedezhető ez a vagy ez a rész itt most nagyon-nagyon durván. Aha, itt van egy ilyen...
We should speak to her again. Perhaps she'll tell us where we can find that friend of hers. She's determined to say nothing. The boss will deal with her when he arrives. Might want to look up. What's this? A child? Elég kemény a faszi. Egy ütéssel kiütötte. How dare you do such a thing? Expulsion! Ah, stupendous! Expulsion! Flash of inspiration! Megidézi a... Jó, szuper. Fullon vagyunk teljesen. És az a kérdés, hogy erre van a level? Ez neti. És akkor még oda is be lehet menni, úgyhogy bemegyünk. Az a baj, annyira erősek vagyunk a játékon belül, hogy már nem nagyon van ellenfelünk, tehát hogy... Nézzük meg a Gears, hogy mi van. Meg mi nincs. Már elég sok mindent szedtünk össze. Hát ez destroy. Jézusom. De ugyanazokat a szarokat találjuk meg amúgy, tehát... Tiszta vicc. Nem értem, miért ilyen szarokat találunk meg. Mekkora nagy rejtekhelyük van már ezek a köcsögöknek itt Roxmorsba is. Amúgy. És akkor itt meg itt tudsz átmenni. Nyomjuk. Jövünk, Neti? Várjál. Még ezt kiszedem, ne haragudj. Még ezt is. Arra mi van? Arra semmi. You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rabe. I need your help. Mindjárt. A Galleont azt föl kell szedni, bocs. Első a loot. Ő vitiszkol. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Hogy van a Worried feleségem? about you. Are you all right? Örülök, aggódott, baszki. I am all right. Thank you for coming. These Érdekes, locks hogy are nincs cursed, senki ilyenkor. and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. Meg kéne We'll találnunk find a yours together once you're out of there. I need my pálcáját. wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's Mármint, nearby. hogy hol lehet az ott I can sense hülye it. pálcád? Understood. I'll find it. Közel van. Your friend Jó. was not able to summon my wand. It must be blocked by something. Aha. Revelio. De hol a picsába? Blokkolja valami, de mi? Itt van. Mr. Rabe's wand could be in there. Itt van. Mr. Rabe's wand. He'll be glad to have this back. Meg is van a Mr. Rabe, pálca. I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Oké.
Ez hatalmas nagy izé volt. Azt a mindenit. Akkor most mi bejövünk, azt szétnézünk. Nem volt semmi, jó? Na és akkor netivel mi lesz? Ja, hogy ez egy olyan átok, ami így becsukja, de nem sima izé, ezt az nem olyan egyszerű kinyitni. Aha. Thank you, Mr. Isco. Köszi, My Isco. pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to separate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Mi kijutunk innen. But be careful. Thank you, Legyetek my young óvatosak. friends. De mi miért nem megyünk így? Fight. These Ashwinders must pay. De most te miért akarsz fightolni, bazd, amikor olyan gyökér vagy, hogy simán elraboltak, bazd meg? Most te még kell fightolni? Jézusom. Már régen szétszedtem itt mindenkit. Mit akarsz te fightolni? Egy gallon. Azt a kurva minden. Revelio. Megyünk innen a faszba kifelé. Mit akarsz te fightolni? Let's find Officer Singer and put an end to Harlow. Jó van, megtaláljuk Officer Singert. Haha, put an end to haha. Így beszél a csaj. Itt van a csaj. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Megmentettük, ugye ezt mondta nekünk Isco, neki. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Az a küldtem a feleségéhez. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe, to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, mi I appreciate what ezt you're a trying to Harlowt. do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Légy szíves, engedjétek meg, hogy az aurórok gondoskodjanak az Ashwinderekről. Hát azért elég cink, hogy semmire nem jöttek rá, simán felgöngyölítettük ezt az ügyet. Yes, officer. Well, it's certain. Na, az lényeg, hogy Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. nekem beszélned kéne az anyáddal. Anyámnak ez nem fog tetszeni. Fasza. Hát, szívesen. Nagyon béna vagy, bazd. Na, 31-es szintűek lettünk. És akkor már csak a főküldi van. Meg egy talent. De most a talentet a requirementbe fogjuk tenni. Mert hogy így nem vesznek észre egyáltalán. Ha megiszom azt a potion-t. Ez növeli a damage-et. A maxima potionnek. Érdekes. Ez micsoda? The duration of the focus potion effect will be extended when any spell from the spells it casts you during to use. Sokkal gyorsabban visszatöltődik. Ez viszont nem hülyeség. A focus potion. Az növeli meg a spelleknek a gyorsaság. Ó, hát ez baszó nagyon. Ez érdekes. Stealthben mi van? Nehezebben látnak meg, de nem nagyon spellezünk, és hogy stealthezünk. Hosszabb ideig lesz knockolva az enemy. Ó, 2-t is tudunk. Ez baszóbb. 2-t is kiüt. Tehát 2 enemire üti vissza az átkot. Az viszont jó tudsz. Jó, gyorsan eladjuk a felesleget. És focus potion-t kéne csinálni. Mert hogy ez egy jó cucc. Meg kéne nézni, hogy hol a pecsába van itt a potion-ös. Azt mennyibe kerül a... Ott voltam mellettem, most minden gyorsat azok. Ó, geci.
Na mindegy. Szóval megnézzük, hogy mennyibe kerül a Focus Potion. Bebasztam az autót. Focus Potion. Maximálnak 500, az Invisible 1200 a Focus. Semmi gond. Adok én neki gyorsan cuccokat. Epic, de nem ér egy lószart se. Ez se. Ez se. Meg tudjuk venni a Focus Potion-t. Wise decision. Thank you. I hope. Thank you again for delivering those potions to Madame Lawing. Saved me a lot of time and trouble. Jó, ne dumáljam annyit. Jó, gyorsan elmegyünk a házikónkba, máshogy a Room of Requirement-be. Ezt megcsináljuk a potion-t, a Focus-ból csinálunk, vagy 3-at. Már nem nagyon van. Gyorsan megnézzük, milyen itemeket kaptunk. Egy jobb szemüveget, egy jobb sálat. Még valamit. Na nézzük csak. Tehát ez most így ilyen. Szemüveg. Hát ennek jobb a defense, de 18-szal gyengébb lenne ez a damage, úgyhogy nem tesszük fel. Az a sapka szart se ér. Ennek jobb a defense. Ez hogy néz ki? Jézusom! Mik ezek az outfittek, te atyavilág? Ha! Beszarok, milyen outfittek vannak. Ez növelik 9-szel a jelenlegi... Aha, venném? Hát, ez tök cuki, ez maradhat. Jó. Marad ez a szett, ez most tetszik? Vagy váltsunk ruhát? Az a baj, nem nagyon van olyan, amire én leváltanám. Hát mondjuk ez nem tudom mi, de ez jól néz ki. Beast Cure. Az nem néz ki szarul. Ja igen. Nagyon-nagyon fontos. Nagyon sokan ezen elsiklanak, de hogyha ide jöttök a rucitokhoz, ott van olyan, hogy HUD, on, off. Ez nagyon-nagyon fontos. Megnyomni, hogyha fel akarjátok így tenni a HUD-ot, és akkor lesz tutyitok. Így van tutyi. Mert amúgy ezen én is elsiklottam egész játék alatt, ameddig mióta játszom ezzel a játékkal, hogy ez csak így ennyi lenne, és így fölteszi a tutyit, hogyha van. Tehát ez a háromszög lenyomásával. HUD, on, off. Tehát, csak nem tudom, hogy én nem nagyon vagyok ez a tutyizós. Az nagyon ilyen nem illik a karakteremhez, vagy a személyiségünkhöz se, hogy én most föltegyem. De miért lépek vissza állandóan? Bár nem néz ki szarul így ez a szett egyáltalán. Kicsit ilyen természetbuzuló téma. Ennek nincs tutija. És akkor most mindegyikre equipeli a... Legyen ez jól néz ki. Jézusom. Kéne ilyen világosabb szín, nem? Ez de jól néz ki. Legendary House Cloak, Tesseling. Ez jól néz ki. Vannak jó cuccok. De most maradunk ennél, ez most jól néz ki. Outfitnek a lookját változtatjuk meg, mert ez is elég erős, nem nagyon van ettől erősebb. Ez ad a defense-re 8-at. De nekünk az ugye nem nagyon kell.
Ugye ez volt, ez a Shopkeepers. Hát van egy Rahedli. Fit. Hát nem tudom. Legyen ilyen gentry most ez. Nézzük meg még milyen a... Most ilyen gentrik leszünk. Jó. Na de miután visszajöttünk ide, gyorsan csináljuk a potion-t. Azt mondja, hogy potion. Fókusz. 1 perc a fókusz potion. Jó. Nem arra. Nem is erre. Fókusz. Csinálunk 3 fókuszpotit. Az 1 perc, és akkor utána megnézzük, hogy a főküldé mit mond. Gyorsan az állatkáinkat bebirideljük, amit be kell. Ezt nem akartam, mindegy. Itt a kis pici, annyira cuki, nézzétek már milyen aranyos. Úgy el fogom adni, mint a Bidessa. Na! Settle yourself. I mean you no harm. Nem evett mindenki. Ez baj. Jó, a madárkánknak már meg is van a tolla. Tessék, drága barim. Köszönöm szépen. Cuki vagy. Na te ide jössz? Hiving. Jó. Ő nem jön ide. Jó, Puffskin. Hello. Ezt se akartam így. Egyéb pecem. Hiving, gyere vissza. Ugye ő a sima common hátasunk a játékban. Nem egy nagyon jó hátas, de legalább cuki. Na breedeljünk madarat. Mert azt meg közben el tudom adni. Itt a madár lesz. Nem tudok kiengedni állatkát. Nem. Hát akkor itt meg mini hipogrif. Nagyon jó. Jó, oké. Na, innen akkor kihúzunk a vérbe. Begyűjtjük a potionöket, srácok. Aztán lassacskán ennek a streamnek ma véget szakad, most vége szakad, de majd még este játszunk. Hát itt Mellow Sweet-et fogunk most növeszteni, nagyon jó. Itt meg már eleve van. És akkor ezt most kiürítjük. Jó, amúgy elég sok mindent meg kéne venni. Ilyen hozzávalót, meg ilyeneket. És akkor teszünk még ide Focus Potion. Még ezt így levárjuk. Meg legyen ez a pár darab Focus Poti. Nekem utána el kell menni, meg kell szúrni a lovat, azért. Hát jó idő van. Nem fogok én se egész napig bent ülni. Na mindjárt megvan a Focus Potion.
talk of the school since you saved Mr. Rabe and I from the Ashwinders. We Na, have rólunk come beszél az so iskola. far. We should discuss the next steps in our plan to stop Harlow. Ó, hát. Még mindig van ezzel a szarral valami. Ide teszünk maximál. Nem tudok. Ezt is meg kellene venni a receptjét. Ez viszont baj. Jó, oké. Na mi a fő küldi? Fig, ugye? Professor. The map chamber. Ja, és akkor most lesz meg a... Na. Akkor szerintem meg most megyünk a map chamberbe, akkor viszont ez lesz a harmadik próba, ami kurva nehéz lesz. Jó napot! Megjöttem. Welcome back. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Nincs időnk a veszt. Mindig ezt mondja. Nézd meg a mappot. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Ez Oxfordban van. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. Oh, headmaster. I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. Akkor kell bemennünk az irodájába a Blacknek, hogyha Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Érdekes. The headmistress speaks. Jó, csak most el kell mennünk az irodájába ezének. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Professor Figgel kéne beszélni. De ez már majd, srácok, a következő streamben lesz ma. Szerintem olyan 8-9 óra fele kezdjük el majd azt a streamet. Már ennyi, most ennyi, úgyhogy találkozunk a következő streamben. Iratkozzatok fel a chatira, ha feldobta nektek, akkor lájkoljátok ezt a videót, dobjatok kommentet, kövessetek be mindenhol, ahol be tudtok. Sziasztok!